Halottok. És Andrea kérdezte, egy pillanat. Kedves Robi, készítenél egy videót esetleg a bőr betegségek háttérokairól? Ekcéma, pikkely, sömör, stb. Természetesen. És a bőrről azt kell tudni, hogy ugye mint a legnagyobb élő szervünk, az a határainkat, érzelmi határainkat szimbolizálja. Amikor bármiféle szeparáció történik, aminek több tízezer finomult, kifinomult rétege van, akkor a bőrön ez valahol kijön. A bőr az ugye lélegzik, a bőr az verítéken keresztül kontrollálja a testhőmérsékletet, tehát takarít, tisztít, ő magából kiad, de ugyanakkor a kontaktusnak, a személyes, meg a fizikai, meg a szexuális kontaktusnak is egy nagyon fontos része. Amikor nekünk bőr problémánk van, ugye ez több oknál fogva van, minden, ahogy mondtam, több okból ered, és az első ok, tudod, szeretem az egyszerűvel kezdeni, és utána finomítunk, az általában valamiféle kontaktusbeli problémánk van, vagy szeparáció van. Egyszer hozzánk nyúltak, megérintettek, most ez lehet fizikai ütlegelés, vagy szexuális trauma. Lehet, hogy a múlt életben, múlt időkben, ős életben volt, csak visszük tovább. Tudod, hogy mondtam, hogy mi egy ilyen összegzett gyújtópontjai vagyunk a világnak, és rajtunk keresztül tükröződik. És például, mikor a tínédzser, ugye, pattanásos lesz, az is egy, amit bőr problémának nevezünk, de az csak egy ilyen indikátor, vagy egy ilyen, hát, tudod, mint mondtam, a műszerfalon felgyullad a sárga lámpa, a például a pattanások azok azt a felgyülemlett dühöt, haragot szimbolizálják. Csak az ember megkérdezi, hogy a tínédzser mindene megvan, jó, tudod, a mobilja, a simogatós telefonja, miért dühös? Mert tudod, hogy mondtam, mindenki otthon az ősi düh. Most a tínédzserek, akkor ott van még a szexuális frusztráció, a két világ között megrekedés, a gyerek és a felnőtt világ között megrekedés, tehát az ott van. És a bőről azt még tudni kell, hogy amikor a bizonyos többi szerv, legyen ez a máj, a lép, a tüdő, ezek a tisztító szervek, amikor traumák miatt már nem funkcionálnak 100%-osan, akkor a bőr az segít nekik, és ezek az úgynevezett pikkely sömör, meg ekcéma, meg kiütés, pattanásként jönnek ki a többi szervnek a túlhajtottsága. Ami valamilyen szinten jó, mert lát, kézzel foghatóvá válik, és szemmel láthatóvá válik, hogy ott van valami. A pikkely sömör az egy nagyon érdekes dolog, mert ugye sokszor megjelenik egy bizonyos testrészen, egész nagy területeken tud létezni. És bármiféle bőr probléma van, az egy szeparációnak egy jele. Tudod, ez megint ez a felszínes kijelentés. Szeparáció. És akkor innen mit jelent a szeparáció? És akkor tudod, ahogy mondtam, hogy én a millió mérföldes utamon rájöttem, hogy egy millió potenciális szeparáció létezhet, abból minimum tízezer van mindenkinek. És nem látjuk őket, mert nem. Tehát tudod, ezért mondom, hogy amikor az ember, hogy tisztítja magát, dolgozik magán, akkor megtalálja a következő réteget.
valamiféle feszültség van, komoly konfliktus van. Minek a psoriasis? Az mit jelent? Megnézem gyorsan. Pikkelysemre. Ott egy komoly feszültség van, ami annyira már ilyen konfliktusos szituáció van, hogy ez legtöbbször az ember nem is látja, hogy próbál engem több életet élni. Ez azt jelenti, hogy van egy belső életünk, ahol félünk. Tudod, ne jöjj hozzám, ne bánts. Félünk az agressziótól. Tehát ez megint oda az elvarratlan, megoldatlan traumák. Ez az első oldalon. Tehát ne nyúlj hozzám, félek az agressziótól. Óvatosan közelíts, de én majd megmondom neked, hogy milyen tempóba közelíts, és ha nem úgy csinálod, hogy az nekem tetszik, akkor én puf, elutasítalak. Az elutasítás az egy, megint egy szeparációs forma. A másik rész meg az, hogy hát gyere már ide, hát most mit rinyálsz, mitől félsz? Érints meg, nyúj hozzám, nem látod, hogy ember vagyok, és szükségem van az érintésre? Hát erről beszél majdnem minden motivációs ilyen beszéd. Megcsinálod, érints meg, merjél hozzá, nyíljál meg, nem tudsz megnyíni, ott van az a tudod, több ezer ellenpólus, meg a konfliktus, mikor azt mondod, hogy tudod, ezek a védekező álláspontok, és azért kell meggyógyítani ezeket a védekező álláspontokat, mert nem leszünk sikeresek. A siker nem, most itt nem pénzre értem a sikert, hanem hogy ha szeretetre vágyunk, kapcsolatra vágyunk, nem fogunk tudni egy igazi, dögös, jó kapcsolatot elnézést, de vagy ez a szó jött ki, hogy amíg mi attól félünk, hogy minket megérintenek. Amíg az embernek elengedett molesztáció, meg szexuális traumái vannak, addig félni fogunk az érintéstől, viszont az érintés meg nagyon szükséges. Ha nem nyúlnak hozzánk, akkor elhervadunk, mint egy virág. Ha nem érintenek meg minket, akkor betegek leszünk. A spirituális pszichológiában van egy olyan kifejezés, egy olyan struktúra, amit úgy hívnak, hogy közelség. Closeness. Angolul. És tudod, mint említettem, a legtöbb ilyen szó vagy kifejezés az ismeretlen ember, vagy az ember, ha nem ismeri, akkor így átsiklik fölötte. Ó, tök jó, igen, közelség. Ha. Jó, akkor töltsé még, kérlek. És mikor én ilyeneket hallottam, tehát ahogy mondtam, ez egy idegsebészeti szintű, akkor én olyan szinten rá vagyok hangolva a legfinomabb szavakra, félszavakra, energiákra, mindenhogy pontosan tudom, hogy tudod, ahogy megy az elmén keresztül ez az egymillió soros háttérprogram, hogy akkor ott hol van valami elvaratlanul. És azt szeretném itt megismételni, hogy a legtöbb ilyen dolog nem csak ebben az életben történt, tehát nem csak velünk, hanem ott ősidő, magyarok, rengeteg, ez a csomó hülye háború, tudod. Tehát az mi, az bennünk felgyűlt, és a testünkben hordjuk a lerakódásokat. Tehát a pikkelysömör az, hogy el vagyunk zárkózva a világtól, félünk a kontaktustól, de ugyanakkor azt mondjuk, tudod, a magunknak, meg így másoknak inkább, hogy de hát én szeretem, nézem, fenn vagyok az én a weboldalon, a dating weboldalon, és hát, tehát mindig van valami sztori, de az igazi sztori, a csomó ilyen tudatalatti mikrosztori, az meg az, hogy ott vannak ezek a nagyon komoly félelmek. A közelség, mint említettem, az ilyen spirituális pszichológiában egy nagyon fontos szó, egy nagyon fontos struktúra. A legtöbb ember fél a közelségtől.
Viszont, ha az nincs meggyógyítva, ha ez a közelség nincs meg, akkor szeparációhoz vezet. Lehet, hogy félünk. Tudod, vannak a nők, akik félnek a férfiaktól. Vannak olyan férfiak, akik félnek a másik férfiaktól. Vannak olyan nők, akik félnek a nőktől. Vannak olyan, látjátok, rengeteg ilyen apró verziója van. Rengeteg ember fél az Istentől. Most ezt kimondom, tudod, aki templomban jár, mert azt hívja, hogy olvassa a Bibliát, hogy akkor neki ez nincs, de ott van. És ez minden, amitől félünk, az egy szeparáció. Az egy elkülönítés, az egy elidegenítés. És mikor ott van ez az övsömör, akkor ugye hát az ilyen piros, tudod, ilyen angolul jut eszembe, nem akarom úgy mondani, patches, az a foltok, vagy jelenik meg, és ugye a bőr, az érzékenység, a befogadásnak a szimbóluma, az érintés szimbóluma, viszont mikor tele vagyunk ilyen piros foltokkal, akkor elutasítjuk a külvilágot. Az azt jelenti, hogy tudat alatt elutasítjuk a külvilágot, és azért, csak azért utasítunk el bármit is, mivel volt ott valami megoldatlan bántás, trauma, ott van egy valamiféle szeparáció. Van még olyan is, tudod, ahogy mondom, mindennek több oldala van, és vannak kifinomult dolgok, hogy ha kijönnek ezek a piros foltok, az övsömör, vagy ezek a kiütések, akkor mi hogy érezzük magunkat? Csúnyának, nem kívánatosnak, elutasítónak. Ezek mind árnyoldalak, amik elvarratlanok, és valószínűleg, hogy múlt életekből jönnek. Mindenkiben ott van az, hogy tudod, nem vagyok elég szép. És az mit jelent? Hogy csúnya vagyok. Na, ha az nincs meggyógyítva, akkor a test elkezd csúnyulni. Ha nem vagyok kívánatos, akkor hány ember van ilyen? Szinte mindenki. Mindenki átmegy ilyen fázison. Azzal mi történik? Hát, hogy elkezdi valamilyen tudatalatti szinten elutasítani a külvilágot, elutasítani a szexuális kontaktust, elutasítani a kívánatosságot, még a kedves szavak, az udvarlást is elutasítja. És ezeket meg kell gyógyítani, ezek sebek. Mindenkiben ott van, és most az a különbség a mai világban is, mondjuk 3 vagy 4 évvel ezelőtt és azelőtt, hogy a mai világban minden a felszínre jött. Már nincs olyan, tudod, hogy ám majd megoldom jövőre, ne? Vagy most megoldjuk, vagy kimurd előnk. De most nagyon oda kell figyelni ezekre a dolgokra. Tehát nincs idő, nincs az a kényelmes ego kifogás, hogy hát meg később. Tudod, ha most nem állunk neki, akkor nincs később, a később az megszűnik. Tehát elutasítjuk a külvilágot, csúnyák vagyunk, legalábbis így ezt hisszük magunkról, és akkor ugye kijutunk. Az ekcéma meg egy olyan érdekes verziója, hogy ott meg már lyukak is vannak a bőrben. Ez azt jelenti, hogy valamilyen szinten tudat alatt, tudod, hogy az univerzum próbál minket nógatni, meg rávezetni dolgokra. Ezek a lyukak, vagy ezek a ilyen kis, hát lyukak, igen, amit így az ekcéma tud okozni, az azt szimbolizálja, hogy beengedni végre már a külvilágot, beengedni valamit, valakit. Ettől függetlenül még mi nem kívánatosnak érezzük magunkat, meg csúnyának, meg félünk a fájdalomtól, félünk az agresszivitástól, félünk az agresszív bántástól. Látjátok, itt vannak a traumák. És említettem ezt nektek, én ezért fókuszáltam a traumákra, mert először próbáltam erre fókuszálni, arra, azt mindenki tele van olyan traumákkal, hogy csak akkor lehet igazán megoldani azt a szimptomát, amiről mi tudunk, legyen az pánikroham, legyen az depresszió, legyen az bőrbetegség, és tudod, amit így kérdeztek, ez tök jó. Nem lehet felszínes technikákkal megoldani, hanem csak a mélybe szántó, nagyon
nagy finomságú traumák megoldása után fog csak megoldódni. Tehát tudod, ahogy mondtam, hogy eddig csináltatok csomó tisztítást, meg ezt, meg azt, az fantasztikus, tök jó. Tehát ahol én kezdem, az általában már egy olyan szint, hogy már az emberek azt mondják, oké, ezt csináltam, azt csináltam, tök jó, és most akkor beszéljünk erről. Jó? Tehát az ekcéma ugye azt mondja, hogy tudatalatt általában, minden betegség tudatalatt van, vagy tudatalattból jön, azt mondják, hogy oké, már elegem van ebből a világot elutasításból, ebből a kettősségből, ettől a akarom is, de nem is, félénk vagyok, de bátor akarok lenni, szexelni akarok, de félek tőle, a félek az agresszivitástól, de én meg itt vagyok, mint passzív-agresszív, és így tudod, tele van az ember ilyen több tízezer a konfliktusa. És ha ezeket elkezdi gyógyítani, akkor természetesen a bőr az csodálatosan meggyógyul. Lehet, hogy kell neki egy pár hét, amíg visszaáll az egész, tehát ott jó a fizikai kezelés és az írok, meg mindenféle gyógynövény, tehát az fontos. De amíg az elmében ezek a komoly traumatikus struktúrák nincsenek megoldva, addig újra termeli az elme. És nem azért termeli újra, mert valami rosszat akar, hanem az, hogy tudod, az a sárga lámpa, ami kigyulladt a műszerfalon, még akkor is, hogyha van ez a kis kütyű, amit úgy bedugsz, és kikapcsolod, mész egy pár kilométert, és újra bekapcsolódik. És ezek a betegségek, hogy ne kapcsolj ki, hanem old meg az igazi problémát. Jó? Tehát ez a lényeg, hogy egy nagyon komoly elszigetelődtség, egy elhatárolódás van köztünk és a külvilág között, és akkor ez a bőr mindenféle ilyen szimptomákban megjeleníti. Jó? Tehát, ahogy mondtam, most csak így összegzem végül, és általában ez egy nagyon komoly szexuális shame angolul. Most mindjárt gondolkodom magyarul, hogy ez mi shame. Szégyenérzet. Tele vagyunk bűntudattal. A bűntudat az megint ősi. Tehát nem csak arról szól, hogy mi mit csináltunk ebben az életben, és milyen hibákat követtünk el, hanem hogy az őseinknek az összes bűne, tudod, jön rajtunk keresztül, most jön ki. Ez erről szól a mai világ, most erről szól, hogy nincs kecmec, minden franc jön ki. A több millió éves inkarnációs traumák, akkor a magyar történeti traumák, az asztrál traumák, és ahogy kértem tőletek, hogy ne vegyetek semmit személyesen. Elmondok még valamit, ami rólam egy picit talán segít nektek jobban megismerni, hogy nekem olyan képességeim lettek így a folyamat alatt, hogy mint ahogy el tudom az emberektől venni a problémát. Tehát ahogy tudom a Földet tisztítani, mint a természetet, meg a Földet, ugyanúgy tudok embereknek is segíteni úgy, hogy tudod, ahogy mind a Jézus is, hogy ahogy ő csinált a healinget, hogy elvette a problémáját, és odaadta a fénynek, odaadta a teremtőnek. Ezt miért mondom? Ezt nem azért mondtam, hogy tudod, most itt a rólam legyen szó, hanem azért, hogy ha így fogod fel az életet, és a te, amit mi problémának látunk, akkor ez nagyon meg fogja könnyíteni a helyzeteteket. Hogy lehet, hogy nem a te problémád. Lehet, hogy a kollektívnak a problémája, csak az ego szeret minden személyesen, vagy tudod, önmagára venni. Van ez a régi mondás, hogy akinek nem inge, ne vegye magára, de tudod, az ego az beetette velünk, hogy minden a mi ingünk. És hogyha le tudjuk venni ezt az inget, és tényleg azt mondani, hogy itt egy energia megjelent benne, most legyen bőrbetegség, tudod, bél, elzáródás, bármi, tök mindegy, ezek mind csak spirituális szimbólumok, és hajlandóak vagyunk megtanulni azt, hogy hogyan kell ezt megoldani, elengedni a tudatalatti szinten úgy, hogy a egészen a legkomolyabb ezek a tő gyökerek, a DNS-ben létező gyökér árnyoldalaink is feloldódjanak, vagy integrálódjanak, utána nem tudunk betegek lenni. Jó? Tehát ez a lényeg, hogy
Eljutottunk egy olyan pontra, ami szerintem fantasztikus, hogy egymásnak segíteni kell. Ha te ebbe vagy jóba, akkor azt kell csinálni, én ebbe vagyok jóba, én ezt fogom csinálni. Próbáltam letérni amúgy az útról, tehát próbáltam én is, tudod, odébb állni. Megfogtak meg a grabancomat, aztán na, kisfiam, vissza. Jó, van, oké, értettem. Jó. Tehát ez a lényeg, hogy ha egy kicsit lájtosabban veszük a dolgokat, és azt mondja neked az univerzum, hogy ez most azért jelent meg benned, mert neked dolgod van itt, komoly dolgod, tanuld meg, hogy ezt hogy kell feloldani, nem a negatívra kell fókuszálni, és utána meg fogod látni, amikor ezt megoldod, akkor előjön egy komolyabb szintű felismerése annak, hogy te miért vagy itt. Ez a lényeg. Miért vagy itt? És az a miért, az fog téged hajtani, és az fog téged igazániból pályára állítani. Jó? Hát most aztán ennyi. Remélem, hogy tetszett. Szeretettel várom a többi kérdést. Szervusztok!